Köszöntöm Önöket, a Pécs TV híradóját látják, Csicskár Hegedűs Lili vagyok, lássuk a legfrissebb helyi híreket. Pécset már 13 iskolánál segítik a tanévkezdést a Kisszentgó parkolók. Az önkormányzat 2 éve vezette be ezt az okos parkolási megoldást. Fontos szempont volt, hogy ezek a megállóhelyek a lehető legközelebb legyenek az intézmény bejáratához, hogy a gyerekek a leggyorsabban és a legnagyobb biztonságban érkezhessenek meg az iskolába. A Biokom által kialakított speciális várakozó helyeket tábla és felfestés is jelzi, ahol reggel 7 és 8 óra között, illetve délután 15 és 17 óra között várakozási tilalom van érvényben az adott szakaszon. Szeptember 1-től a tanítási időszakra érvényes megerősített nyári menetrend szerint közlekednek a Tükebusz ZRT járatai. 119 többletjárat indul a csúcsforgalmi időszakban, tájékoztatott a buszforgalmi cég. Fontos változás, hogy munkanapokon 6 és 8 óra, valamint 12 és 18 óra közötti időszakban egyes járatok gyakrabban közlekednek, elindulnak az iskolai és gyors járatok is. Az éjszakai buszok menetrendjében viszont nem lesz változás. A közlekedési társaság tájékoztatott arról is, hogy a bérletek ára nem emelkedik, de a menetjegyek ára várhatóan október 1-től változik Pécsett. Mintegy 2001 nyári virágot ültetett a Biokom a Balokány ligetbe a Pintér János Park megújítási program keretében. A szemedgyönyörködtető ágyásokban többek között több száz bársonyvirág, rózsanád és kúpvirág kapott helyet. A liget zöld területeinek gondozását a Városüzemeltetési Társaság mellett a Balokány Ligetért Egyesület látja el, akik nagy figyelmet fordítanak arra, hogy azok tavasztól ősz végéig teljes pompájukban tündököljenek. A körzetben immáron ez a 3. olyan park, amely az utóbbi években szépülhetett meg. Az én körzetemben ez már a 3. ilyen csodálatos park, nagyon büszke vagyok rá. Ugye a Tettye, a Kamerli Park és a Balokány, úgyhogy tényleg minden igényt kielégít most már a Balokány Park, játszótérrel, oktató fűvészkerttel és ezzel a sok gyönyörű virággal. Azt hiszem, hogy aki kikapcsolódni akar vagy pihenni, az itt megtalálja a helyét. Inspiráljuk egymást tanulással, ez a mottója az idei Pécsi Tanulóváros Fesztiválnak. Idén 6. alkalommal rendezik meg szeptember 22-e és 24-e között a programot, melynek egyik központi témája az érték, hagyomány és identitás a tanulásban. A 3 napos rendezvény nyitó nemzetközi konferenciáján való részvétel és a program beküldés is regisztrációhoz kötött. A jelentkezés határideje szeptember 5-e. Hatvan éves a Mecseki kisvasút. A társadalmi munkában épült szerelvényt 1962. augusztus 20-án adták át. A Vidámpark és az állatkert között zakatoló kisvonat egyértelműen a gyerekek kedvence. Muki a Mecseki kisvasút éppen úton van. Az idén 60. szülinapját ünneplő vonat országosan egyedinek mondható. Nem sok hozzá hasonló kisvasút élte meg ezt a kort. Andrószi Istvántól, ha a Mecseki kisvasútért alapítvány képviselőjétől megtudtuk, a rendszerváltásig társadalmi munkában üzemeltették, azóta pedig vállalkozásként működik a Mecseki kiskedvenc. A 60 év alatt nem változott ez az útvonal semmit. Tehát 60-ban épült meg az állatkert, 61-ben a Vidámpark, és 62-ben jött az ötlet, hogy a budapesti úttörő vasút mintájára építsenek ide a kettőt összekötve egy kis vasutat. És majd gyerekszolgálatot szerveznek, és itt is nagy érdeklődés lesz, és világcsodája lesz az úttörő vasút. Hát darabig kísérleteztek is vele, voltak próbálkozások, de igazából nem sikerült megvalósítani ezt a
tervet. Andrusz Istvántól megtudtuk, alapítványuk 3 főből áll, összesen 5 mozdonyvezető és 4 pénztáros szolgálja ki a kisvasúti üzemet, melynek célközönsége a 10 év alatti korosztály. A vezető elmondta, Mukin a kisvasúton évente közel 15 ezeren fordulnak meg, az utasszám pedig évről évre egyre nő. Végül néhány szó az időjárásról. Szerdán több helyen megnövekedhet a fátyolfelhőzet, eső, zápor csak este nyugaton fordulhat elő. Délután 25 és 31 fokra van kilátás. Önök a Pécs TV híradóját látták, köszönjük megtisztelő figyelmüket. Friss hírekkel legközelebb holnap este, ugyanebben az időpontban jelentkezünk. Viszontlátásra!